ám a francia császár hadigépezete sorra aratta a győzelmeket. A döntő ütközet Aspern-Esslingnél még ugyan osztrák sikerrel zárult, de Wagramnál Napóleon végzetes csapást mért az osztrákokra. A császári hadsereg összeomlott, Bécset elfoglalták, és Ferenc császár kénytelen volt békét kérni. Ebben a feszült helyzetben született meg a schönbrunni kiáltvány. A francia uralkodó felismerte, hogy a Habsburg birodalom egyik legérzékenyebb pontja Magyarország. A magyar nemesség évszázadok óta féltékenyen őrizte kiváltságait, és gyakran ütközött a bécsi udvar központosító törekvéseivel. Napóleon éppen erre a feszültségre akart építeni. A kiáltvány lényege egyszerű, mégis forradalmi volt. A francia császár a magyar nemzethez fordult, és azt ígérte, ha elszakadnak a Habsburgoktól, ő elismeri Magyarország teljes függetlenségét. Egy önálló, szabad magyar királyságot, amely saját kezébe veheti sorsát, és többé nem kell idegen uralkodónak engedelmeskednie. Papíron ez vonzó ajánlatnak tűnt, hiszen a magyar politikai elit régi álma volt a függetlenség.